Hello, és Isten hozott, nevesd át magad egy jobb házasságba. Örülök, hogy itt vagytok. Ez a házassági szeminárium olyanoknak, akik gyűlölik a házassági szemináriumokat. Húá! Mindig megnézem péntekenként, ahogy jönnek a párok. A lányok mind fel vannak villanyozva. Elhoztam. A fiúk meg, nem hiszem el, hogy eljöttem. De minden rendben van, fiúk, lazítsatok, tetszeni fog, mert ez nem az a gyere verjük a férfiakat, mert nem nők szeminár. Ja, erről beszélek. Mégis mi van ezzel? Férfiak. Sokszor megkérdem a nőket, hogy írják le az ideális férfit, és ők leírnak egy másik nőt. Mégis mi van ezzel? Tudod? Úgyhogy mi nem ezt fogjuk tenni, végigmegyünk ezen, egészséges módon, férfiak vagyunk, nem vagyunk betegek, sem pervezek, sem becsavartak, sem tönkrementek, hanem férfiak. Igen, fiúk, Yahuwah. És Isten így teremtett bennünket egy céllal. És megmutatom nektek, lányok, hogy mi is az a cél. Oké, megpróbálom elmagyarázni nektek egy kicsit a férfiak világát. Persze majd megtárgyaljuk a női oldalt is, de igazán szeretném, ha megértenétek ezt a férfi dolgot. A nők sokkal komplikáltabbak, mint a férfiak. A férfiak nagyon szimplák. Szimplák. S-E-X. Szimplák. Na, erről beszélek, oké? Úgyhogy nagyon jól fog telni. Ma este tartunk egy szessziót, amit két agy történetének nevezünk. Hangsúly a két agyon. És megtárgyaljuk, hogyan gondolkodnak a férfiak és a nők. Nagyon különbözik a kettő. Miért fontos? Mert a férfiak és nők nagyon gyorsan szívre veszik azt, ami igazából agy probléma. A lány egyféleképpen viselkedik, a fiú azt érzi, hogy nem törődik vele, és azt mondja, hogy valami baj van a szíveddel, mert nem törődsz velem. Nem, így dolgozza fel az információt. Ugyanígy a férfi is. A férfi egy bizonyos módon gondolkodik, a nő pedig azt hiszi, hogy valami baj van a szívével. Nem, az agyával. Úgyhogy megpróbálom elmagyarázni, miről szól az egész. Majd holnap reggel tartok egy szesszió, amit úgy hívunk, miért csinálja ezt? Egy dolog, hogy megértsük a férfit, a nőt általánosságban, más dolog, hogy megértsük, miben vagytok ti. Úgyhogy megmutatom nektek, hogy pontosan mi hozza ketyegésbe a párotokat. És ez nagyon hatékony információ, ami forradalmasítja a kapcsolatodat. Utána tartjuk az úgynevezett te jó anyám szessziót, vagy az első számú kulcs a hihetetlen szexhez. Fiúk, ha erről lemaradtok, valami baj van veletek. Utána a befejezésnek a hogyan maradjunk házasok és ne öljünk meg senkit. Mind mélyen szántó érzelmi dolgok. Sokan kérik a hátteremet. A hátterem az, hogy lelkész vagyok. Ha nem vagy gyülibe járó, ne rezelj be, mert a legnagyobb rajongóim világiak. És itt nem csaljuk be titeket, és fejbeverünk a Bibliával, de van egy bibliai igém, amit meg kell mutatnom. Mert találtam egy olyan verset a Bibliában, hogyha megfogadod ezt az egyet, soha többé nem lesz problémád a házassággal. Hányan akarjátok látni? Megfogadod ezt az egy verset, soha nem lesz problémád a házassággal. Jó a férfiúnak asszonyt nem illetni. Azt mondja, hogy jó a férfiúnak asszonyt nem illetni. De miért mond ilyent? Olyan szörnyű dolog ilyet mondani. Azért, mert utána elmagyarázza, hogy a házasoknak háborúságok lesz a testben.
Jönnek hozzám az emberek, Mark pásztor, valami nem stimmel, mondom, mi az? Problémák vannak a házasságunkban. Én meg, ez stimmel. Nincs semmi rossz ebben. Ez elég normális. Tudod, ezeket a verseket nem igazán olvassák fel a házasság kötéskor. Egy kicsit elrejtik ezt. Nem látsz meghívókon ilyesmit. Nem látod a tortákon szép kézírással. A házasoknak háborúságuk lesz a testben. De neked már túl késő. Ha így van, akkor minek házasodni? Mert a házasság az csodálatos és nagyszerű és fantasztikus, de nem problémamentes. Úgyhogy megmutatok egy másik verset, és lehet, hogy nektek nincs olyan teológiai képzettségetek, mint nekem, és nem nagyon értitek ezt a verset, de megpróbálom megmagyarázni a példabeszédekből. Így néz ki. Mikor nincsenek ökrök, tiszta a jászol. Hadd magyarázzam meg, oké? Mit is jelent? Ha lesz ökröd, akkor lesz trágyád is. Na most, ha nem tetszik a trágya, és legtöbben nem rajongunk a trágyáért, akkor az a kísértés, hogy szabadulj meg az ökörtől. Prédikálj, tesó! Nem. Nem akarom, hogy megszabadulj az ökörtől. Akkor minek tartsd meg az ökröt? Mert a vers második fele azt mondja, hogy a gabonának bősége az ökör erejétől van. Na ide van a kutya elásva. Mindnyájan szeretjük az ökör bőségét, de senki nem szereti a trágyát. Amit mondani próbál az az, hogy nem lehet az egyik a másik nélkül. Nincs olyan, hogy trágya-mentes házasság. Egyszerűen nem létezik. Hogyha le nem lövöd az ökröt. De ez más problémákhoz vezet. Úgyhogy ez a vikon nem arról szól, hogy elérjük a tökéletesség állapotát a házasságodban, hanem hogy pozitív hozzáállással trágyáljunk róla. Mert ha csak trágyát kapsz, akkor van egy beteg ökröd. Hallasz? De nincs trágyamentes házasság. Nektek, akik nehezen kapjátok el, van egy képletem. Ökör egyenlő trágya per pozitív. Nos, a házasság az egy csodálatos intézmény. Statisztikailag tudjuk, hogy a házasok egészségesebbek, mint az egyedülállók. Sőt, boldogabbak, feltéve, hogy jól csináljátok, különben teljesen boldogtalan is lehetsz, sőt, több pénzt keresnek, és később kitérek erre, hogy mennyire igaz, jobb szexéletük van, mint az egyedülállóknak. Ezt nem látod a kultúránkban, mert a filmekben az egyedülieknek van a csodás szexéletük, és a házasok mind olyan, Valaki kérdi, milyen a szexéleted? Vicces, házas vagyok. És nem is igaz, egy csomó felfújt hanta. A házasok nagyszerű szexéletük van az egyedüliekhez viszonyítva, akik nem is tudják, mit csinálnak. Statisztikailag a házasok többet élnek, ez különösen igaz a férfiakra. Ami legveszélyesebb egy férfira Amerikában, az az, hogy egyedül maradjon. Ugyanaz, mintha elszívnak 2,5 csomag cigit naponta. Ez igaz, ha vennének valakit, aki 2,5 csomag cigit szív, az egészségi problémáival, élettartamával és mindenféle gondjával, és egy egyedüli férfi szinte ugyanaz. Ennél már csak az rosszabb, ha egy egyedüli férfi elszik 2,5 csomag cigit.
De a házasság csodálatos, nagyszerű, és működik, és szeretem, ha jól csinálod. A probléma csak ott van, hogy annyian elhibázzák, és nem azért, mert nem akarnak jól tenni, csak nem tudják hogyan. Olyan kultúrában élünk, amelynek halvány fogalma sincs a kapcsolatokról. Mi komolyan nem tudjuk, mit kell tenni, és ezen a hétvégén megmutatom, hogy mit kell tenned, hogy teljesen energizáld és átformáld a házasságodat. Hányan akarjátok? Beszélni szeretnék nektek a kapcsolatok fizikai törvényeiről. Tudod, a fizikai törvények mindenkire hatással vannak, akár hiszik, akár nem. Ha lelépnék a színpadról, valószínűleg lefelé esnék. Mert ha itt lebegnék, mind kirohannátok. Miért? Fizika. De nem hiszek benne. Nem számít, mit hiszek. Leesek. Igaz? Nem számít, ha keresztény vagyok, vagy világi. Mindenkire hatással van. Ugyanilyenek a kapcsolatok fizikai törvényei is. Mindenkire hatással vannak. Akár hiszed, akár nem. Lehet, hogy egy kicsit sokkolni fogom a gyülekezetbe járókat, de az igazság az, hogy nem kell keresztény légy, hogy jó házasságod legyen. Ismerek sok világit, akinek csodás házasságuk van, és ismerek sok keresztényt, akinek pokoli házassága van. Miért? Mert megszegik az összes szabályt. És azt feltételezik, hogy a szabályok rájuk nem érvényesek, de érvényesek. Például, ha vezetsz egy autót 120-szal egy kanyar előtt, valószínűleg megsérülsz. Még akkor is, ha keresztény rádiót hallgatsz közben. Még akkor is, ha egy Jézus szobrod van. Ő is így csinálna. Miért van ez? Mert a fizikai törvények hatnak rád, és csodát kivéve meg fogsz sérülni. Ugyanez igaz a kapcsolatokra is, és el fogom magyarázni. Ezen a hétvégén alapbeállításokról fogok beszélni. Vagyis általában a nők egyféleképpen viselkednek, és a férfiak általában másféleképpen viselkednek. De ez nem mindig igaz. Tudom! Ez nem mindig igaz, mondják sokan. Belátom, igaz, de nincs időnk végigvenni a szürke részeket. De általában beszélve a nők egyfélék, a férfiak másfélék. Ha valamit bemutatunk, és rád nem érvényes, akkor ne akadj fel, hanem értelmezd a saját kapcsolatodra. Debbie és az én kapcsolatomban vannak területek, ahol mi teljesen az ellentéte vagyunk az általánosnak. Emlékszem, mikor először tanulmányoztam ezt a dolgot, arra gondoltam, te fiú, én nő vagyok. Úgyhogy értelmezd, ahogy kell. Azt is mondom, hogy ha te egyféle vagy a kapcsolatodban, valószínűleg a párod az ellenkezője. Még nem találkoztam olyan párral, aki mindig ugyanúgy viselkedik. Úgyhogy ha megszeged a szabályokat, valószínűleg a párod is megszegi őket. Például egy tipikus jellemző, hogy a férfit jobban érdekli a szex, mint a feleségét. Miért mondom ezt? Mert általában igaz, de nem mindig. Vannak kapcsolatok, melyekben a feleséget jobban érdekli a szex, mint a férjet. Hogyha itt vagy ma este, és ez rád érvényes, hogy a feleségedet jobban érdekli, akkor gondolom a férfiak nevében elmondhatom, hogy gyűlölünk téged. Kérlek, ne áruld el, ki vagy. Mert bántani fogunk. Szóval, sodródj velünk, és jól fogjuk érezni magunkat, miközben megtárgyaljuk, hogy mi is ez a házasság. Hiszem, hogy a házasság életet adó intézmény. Ma olyan kultúrában élünk, amely azt hiszi, hogy a házasság életet szívó intézmény. Kiszívja belőled az életet.
Ezért mondjuk, hogy légy elég idős, hogy legyen elég pénzed, legyen elég képzett. Randizál 37 évig mindezt azért, hogy minden legyen kész, amikor kimondod az igen, akkor kibírjad. De ez nem így van. Neked életet fog adni, ha jól csinálod. Ha jól csinálod, akkor olyan, mint a menny a földön. Ha nem, töltsd ki az üres részt. Neki látunk megtárgyalni a férfi agyat és a női agyat, és hogy mennyire különböznek. Nos, kezdeném a férfi aggyal. A férfi agy egészen egyedi. A férfi agy kicsi dobozokból áll. Mindenre van egy kis dobozunk. Van egy dobozunk az autóra, van egy dobozunk a pénzre, a munkára, van egy dobozunk neked, van egy dobozunk a rajkóknak, van az anyádnak az alaksorban. Mindenütt doboz. És az a szabály, hogy a dobozok nem érintkeznek. Mikor egy férfi beszél egy bizonyos témáról, oda megyünk ahhoz a bizonyos dobozhoz, kihúzzuk a dobozt, kinyitjuk a dobozt, és megtárgyaljuk azt, ami abban a dobozban van. Utána bezárjuk a dobozt, és eltesszük vigyázva, nehogy hozzáérjen más dobozhoz. Bocs, de egy pillanatra feljött bennem a katolikus. Nem vagyok katolikus, de gyerekkoromban jártam katolikus iskolába. Volt ott egy apáca, aki tanított a pokolról, mintha ott született, és ott nőtt volna fel. De jót tett nekem, jó volt. Nos, a nők agya nagyon különbözik a férfi agytól. A női agy egy nagy húzal labdához hasonlít. És minden össze van kapcsolva mindennel. A pénz, az autóval, az autó a munkáddal, a gyerekek az anyáddal, és mindennel. Olyan, mint az internet szupersztráda. És az egészet egy energia működteti, amit úgy nevezünk érzelem. Ez az egyik oka, amiért a nők hajlamosak emlékezni mindenre. Mert ha veszel egy eseményt, és hozzákapcsolod az érzelemhez, beég az emlékezetedre, és örökre emlékezni fogsz rá. Ugyanez érvényes a férfiakra is, csak nem túl gyakran, mert az igazat bevallva minket nem érdekel. A nők hajlamosak törődni mindennel. Egyszerűen imádja. Nekünk férfiaknak van egy bizonyos dobozunk, amiről a legtöbb nő nem tud. Ebben a bizonyos dobozban nincs semmi. Igaz, igaz. Tulajdonképpen úgy nevezzük a semmi doboz.
És az összes doboz közül a férfi agyából a semmi doboz a kedvencünk. Ha egy férfinak alkalma van, mindig a semmi dobozhoz megy. Ezért van az, hogy egy férfi látszólag agyhalálhoz hasonlót tud tenni órákon keresztül. Tudod, mint a halászás. És imádjuk, és ezért van az, hogy egy férfi a tévé előtt ilyen. Persze ez megörjíti a feleségét, és oda és azt mondja, hagyd abba! Nem tud semmit végignézni! Nem. Tűnj el. Tulajdonképpen lemérték ezt. A Pennsylvania Egyetem egy pár évvel ezelőtt tanulmányozta, hogy a férfi képes nem gondolni semmire, és még mindig lélegzik. Rátkötik azt a csomó drótot, hogy lemérik az agyműködésed, és ez ilyen. Meghalt! Mi van? A nőknek ez nem megy. Az agyuk sosem áll le. Csak... És nem értik a semmi dobozt. És ez kiborítja őket. Mert semmi se borítja ki jobban, vagy semmi se irritálja jobban, mint hogy nézen egy férfit, hogy nem csinál semmit. A legnagyobb kijelentés a nőknek ez az egész semmi dobozügy. Mindenek kezd értelme lenni. És a nők azt mondják, bemehetek vele a semmi dobozába? Nem. Miért nem? Mert akkor már van valami. És amúgy is bemennél és kezdenéd. De ide nagyon találna egy pár festmény. Egy kis asztal ide, egy kis virág ide. Nem! Semmi! Menj ki! Ez megmutatja, hogyan kezelik a férfiak és a nők a stresszt. Mikor egy férfi stresszelt, csak egyet akar. A semmi dobozt. Így kapcsolunk ki. És egyáltalán nem szeretnénk beszélni róla. Nem akarunk róla beszélni, mi csak ezt akarjuk. Ez a nők teljesen kiborítja. Ha egy nő egy férfit ilyen vegetatív állapotban lát, oda megy hozzá. Mire gondolsz? Semmire. Valamire kell gondolj! Nem, gondolok semmire.
Menj el! Ő így vezeti le a stresszt. Na most, mikor egy nő stresszelt, muszáj beszélnie. Ha nem beszélne róla, akkor az agya szó szerint felrobbanna. És ismerek férfiakat, akik futnak a feleségtől, mikor ezt teszik. Megkérdeztem, miért futsz tőle? Mert nem tudom, mit mondjak neki. Az Isten szerelmére ki mondta, hogy mondanod kellene valamit? Ő nem akarja ezt. Tudod, egy csomó férfinak kényszere van, hogy mikor elmondod neki a bajod, meg akar szerelni. Mert ezt teszi egy férfi, csak akkor mondja el a baját egy másiknak, ha azt reméli, hogy megjavítják. De ő nem férfi. És ha megpróbálod megjavítani, kinyír téged. Nem kell neki a tanácsod, nem kell a segítséged, csak fogd be, és hallgasd. Egy pár hölgy ezt mondja, ez az, mondd meg neki, hallgasson! Tetszik nekik. Valaki mondta nekem, ha legalább megmondta nekem, hogy mit érez. Én megmondom, hogy nem tudja. Ő így jön rá, hogy ezt kapcsolja ehhez, azt ahhoz, emehez. Most, mivel szeretik egymást, felajánlják egymásnak a saját válaszukat, saját megoldásukat. Ha a férfi érzi, hogy a felesége feszült, ő szereti a lányt, felajánlja a lánynak az ő legjobb megoldását. Ne gondol rá. Csak ne gondol rá. Ekkor kezdj el keresni a késeket, és leszúr, ha így folytatod. Na most egy nő érzi, hogy a férje feszült. Szereti őt, ezért felajánlja neki a legjobb megoldását. Beszélj nekem! Miért nem beszélsz nekem? Ne tűnj el! Nem akar hozzád beszélni. Hagyd békén! Nem fog meghalni. Ő nem egy nő. Tudom, hogy neked át kell beszélni, és kiteríteni mindent. De ő nem ilyen. Hagyd békén a fiút. Ha feszült, hagyd ott a semmit dobozával. Maradj távol. És nehéz megértenünk egymást, mert annyira másképp gondolkodunk. Ez nem csak azt befolyásolja, hogyan vezetjük le a feszültséget, de azt is, ahogyan a szavakat használjuk. A férfiak kevesebb szót használnak, mint a nők. Ez azért van, mert a nőknek ott az a sok húzal, és meg kell magyarázzák az összefüggéseket. Azt mondják, hogy ha egy férfi 10 000 szót kell használjon, a nőnek 20 000 kell. Erre a feleségem. Azért, mert mindent kétszer kell elmondjunk. Mire én? He? És ez a he? Hol az én drága vörös hajóm? Erre van? Bemutatom a feleségem, Debit.
Ilyenkor kérdik, ő nem fog beszélni? Nem. Legalábbis nem hozzátok. Hozzám beszél, de hozzátok nem, mert nem akar. Ennyi. Hol a táblám? Akarok mutatni valamit az egész szavas ügyről. Ezt is lemérték, megfigyelték a gyerekeket és csecsemőket, és kamerákat tettek a szülészetre, és analizálták a képeket, és a lányok szája így járt. Ez igaz? Utána analizáltak a fiúkat, és ők csak így. Arra gondoltak, mi volt ez? Vissza akarok menni. Utána fölvették a fiúk, lányok beszélgetését a játszótéren, és utána analizálták. És megfigyelték, hogy a kislányok imádnak beszélgetni. Nagyon értelmesen kifejezték érzelmeiket, egyszerűen imádják ezt. És ha nem volt kihez beszélnek, tökéletesen megfelelt, ha senkihez beszéltek. La, teljesen értelmesen. Utána analizáltak a kisfiúk párbeszédét, és csak 55% volt érthető. Mert ők csak így. Ez egy férfinak párbeszéd. Okay. Na most nem csak kevesebb szót használnak, hanem a szavak mást is jelentenek. Például 5 perc. A legtöbb férfinak az 5 perc, Egy csomó nőnek pedig ez egy meghatározatlan időtartamot jelent. Kész vagy már? Még 5 perc! Ahogy megbeszéltük, a férfiak értik a semmit. A nők nem értik a semmi jelentőségét. Sőt, ha egy nő azt mondja semmi, vigyázz, mert az valami. Haver, nem tudom, mi történt. Miért, mi történt? Nem tudom, megkérdeztem a feleségem, hogy miért ideges. És mit mondott? Azt mondta, semmi. Rohanj ki a házból, fuss, fuss, fuss! Ez nem egy szó, csak egy hang. Egy sóhaj. Mikor egy férfi sóhajt, azt jelenti, minden jó az életben. Mikor egy nő sóhajt, azt jelenti, te idióta. Mikor egy férfi azt mondja csak rajta, akkor ő udvarias. Mikor egy nő azt mondja csak rajta, akkor lehetőséget ad neked, hogy elmagyarázd, hogy éppen milyen hülyeséget csináltál. Nagyon vigyáznod kell a magyarázattal, mert valószínű, hogy egy sóhaj követi. Ami vitához vezet, a semmiről. Utána pedig szexeltek legalább 5 percet. A nők agyában egy csomó plusz memória egység van. Úgyhogy meg tudják jegyezni a részleteit mindennek.
A férfiak agyában csak a minimális alapfelszerelés van, hogy tudjunk szuszogni és enni. Oké? Ezért mi férfiak nem nagyon törődünk a részletekkel. Ha történik egy esemény, akkor egyszerűen besoroljuk, mint egy eseményt. A nőknél viszont nem csak az esemény van, hanem a hozzá kapcsolódó részletek is. Például egy barátot hív és mondja, hogy kisbabájuk van. Utána elmondod a feleségednek, hogy lett egy babájuk. És ő kérdi, milyen volt? Hát, mint egy baba. De milyen baba? Hát mit tudom én? Egy baba. Mit számít ez? De hány centi? Nem tudom. Hát hány centi? Hány kiló? Nem is tudom. 10 kiló alatt. De kell a részlet. Egy nő kérdezi egy srácot, hogy milyen volt a találkád, oda megyünk a memóriaegységhez, és csak az van az ott, hogy egy találka volt. És erre ezt mondjuk, hogy jó volt. A nő kérdi, de mi történt? Megyünk a memóriához, és nincs ott semmi más. És bepánikolunk. És semmi. A nőknek van ez a tik-tik-tik-tik-tik-tik. Ha egy férfi mond el egy eseményt, akkor elmondja a lényeget. Ez és az történt, és kész. Mikor a nők mondják el, újra élik az eseményt. Kínosan kimerítő részletességgel. Olyan, mintha ott lennél. A párok ezen szoktak vitatkozni, én is a feleségemmel is még mindig szoktunk ezen. Egyszerűen kiborító, tudod, ha a férfi kérdi, drágám, mit mondott a vízszerelő? Igazából nem kíváncsi arra, mit mondott. Én mondtam, hogy van? Ő mondta, hogy jól. Én mondtam, milyen szép időnk van. Ő mondta, valóban, bla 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 bla. Nem ezt, a lényeget. Részletek, tiki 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 tiki. Férfi-női agy nem csak a szavak értelmezését befolyásolja, hanem azt is, ahogy hallunk. Igen. A hölgyek hallanak? Mi férfiak is, csak másképp. A nők azt mondják, a férfiak problémája az, hogy a hallásuk szelektív. Ezért van az, hogy amikor mondja a feleség, drágám, menj a hálószobába, vesd meg az ágyat, mert nem a pihenés ideje, utána menj a boltba, mert ez a terészed. Vidd a gyerekeket suliba, vegyék ki egy pár videót, nézd meg, és megszáradta ki a ruhát. Utána átfutatja a szelektív szűrőjén, és ez marad belőle. Drágám, a pihenés a terészed. Vegyél ki egy pár videót, és nézd meg. De igazából nem erről beszélek, hanem arról, hogy mi a különbség az egyoldalú és a sokoldalú közt. Még egyszer, ha nem is így van nálatok, értelmezd a saját kapcsolatodra. Nem mindenki egyforma, de általában a férfiak egyoldalúak, mi egy dolgot teszünk, és azt elég jól tesszük. A nők kezelni tudnak egy csomó dolgot, a férfiak pedig nem. Ezért nem túl jó ötlet több, mint egy gyereket rábízni egy férfira. El vagyunk egyel. Szívem, olyan jól csinálod a Janikával, de hol a többi gyerek? Még van más gyerekünk is? Én egy tipikus egyoldalú vagyok, annyira odafigyelek, hogy teljesen belefetkezek. És újra kell indítsam az agyam. Wow, hol vagyok? De amit teszünk, azt nagyon jót tesszük. Ezért van az, hogy a férfiak jók abban, amit tesznek, mert képesek teljesen csak arra az egy dologra figyelni.
A férfiak fel is hágnak a legtöbb szakma csúcsára, még azokban is, amelyekben a nők dominálnak. A legjobb divattervezők férfiak, szakácsok férfiak. Miért van ez? Mert van ez az egyedi képességünk, hogy egyetlen dologra figyeljünk, és azt kiválóan megcsináljuk. A nők másképp vannak bekötve, ők csak littiti. Feleségem, ha nappaliban van, nézi a tévét, olvas egy könyvet, süt valamit, és beszél a telefonon, és mindezt egyszerre. Nekem ez elképesztő. Persze, amikor bejövök, feltételezem, hogy nem nézi a tévét. Hey! Mi van? Néztem azt! Hogy nézed? Te sütsz, és tedd vissza! És tűnj el! Ez befolyásolja a hallásunkat, mert mikor egy férfi csinál valamit, általában nem hall semmit. Ez egyszerűen igaz. A nők nem ilyenek, egy csomó dolgot tesznek, és 3 párbeszédet folytatnak egyszerre. Bemegy a nő a szobába, és látja a férjét, hogy újságot olvas. És föltételezi, hogy én sokoldalú vagyok, ezért ő is az kell legyen. De ő az újságolvasó programot futtatja, és tudjuk, hogy egyszerre csak egyet tud futtatni. Ő a nem hallok Jancsi. És ez nagyon idegesíti a nőket. Oda kell menjen, és be kell zárd az újságolvasó programot, fel kell töltsd a Figyelj rám programot, de várnod kell egy percet, mert újra kell induljon. Nem tudtam, hogy itt vagy. Kacagtok, de komolyan mondom, lányok, ha látok egy férfit, hogy tesz valamit, hogyha nem másképp van bekötve, ne adj neki életbe vágó információt. Mert ez már a vonat kisiklásának az előzménye, és újra fogjátok ezt tárgyalni, mikor te megesküszöl, hogy mondtad neki, és ő megesküszik, hogy soha nem mondtad neki. Te tudod, hogy mondtad neki, de az ő agyában azt sem mondtad neki, hogy Jancsi. A probléma, fiúk, az, hogy itt bajba kerülünk, mert a férfiaknak van ez a természet adta védekezése, hogy semmi áron ne hagyd abba, amit csinálsz. Úgyhogy mikor valaki hozzád szól, beindul a védelmi rendszer, és... Aha. Igen. Aha. És mi folytatjuk, amit csinálunk, és ő azt hiszi, hogy figyelsz rá. De te nem figyelsz. Meg kell állnod. Hagyd abba, fordulj a lányhoz, és figyelj rá. Úgyhogy nagyfiúk, mikor a hölgy beszél, állj le! Hallgass meg a lányt, te meg utána hadd folytassa azt, amit csinált. Ez így fair, nem? Mikor neki láttam ezt alkalmazni, gondoltam, nagyszerű, most már jobb vagyok, megállok, és igen. Hogyan? Utána mondom, nem hallottam, elmondja még egyszer, én megjegyzem, oké. És gondoltam, most már jobban csinálom, de mégis bajba kerültem. Egyszer csak bejön, és azt mondja, 6 órakor, kész vagy? Mire? Fiúk, veletek is ez történt ma este. Mit csinálunk? Már mondtam. Nem mondtad, de igen. És a futam után indulunk. Azon gondolkoztam, mi történik? Odafigyelek, és azt hittem, hogy ülök. Úgyhogy orvoshoz mentem. Igaz történet. Mentem az orvoshoz, és kérdi, mi a probléma, és azt mondom, azt hiszem, süketülök. Azt hiszem, süketülök. És mondja, tudod, most már idősödsz, és a hallás az első, ami elhagy.
Én megmondom, ha a hallás az első, azt még kibírom. Erről többet beszélünk holnap. Mondja, hogy most leteszteljük a fület. Követtem a hölgyet a terembe, és ott volt ez az olcsó doboz, hatalmas fülhallgatókkal, és mondja, jól van, most figyelj, ha hallod a bippet, emeld fel a kezed. Ha nem hallod a bippet, ne emeld fel a kezed. Látszólag nagyon hülyének nézek ki. Megfordulok és kezdjük. Tényleg ezt mind hallja? Kérdem miért? És kezdi ütögetni a dobozt. Szemétláda, mi van ezzel? Miért, mi van? Az eredmény szerint hallod, amit a kutyák és a macskák is. Ütögette a dobozt. És mondja, elküldelek egy specialistához. Tudod, mi a specialista? Van neki az a hű anyám termük hangszigetelve vastag ajtóval. Vup. A személyeket üveg mögül látod, úgy érzed, mint az ember akváriumban magad. Nos, akkor ülj le! Abban az időben Grébében éltünk, és ez a központban van egy cég, Szem-Fül Segítség. Nem hallottam előtte róluk. És mondja, elküldelek hozzájuk, van nekik ez a drága felszerelésük. És kezdi írni az orvosi vényt, és írja szem, fül, és rövidítve segítséget. Én megkérdem, miféle orvos ez? Igaz történet. Én meg, mit akar mondani? Mondom, szem, fül és torokról hallottam, de erről soha. Mutassa! Ó, zavarba vagyok! Utána kiírta a segítség. Én meg, ó, ez más. Már gondoltam, hogy egy nagyon kényelmetlen tesztet végeznek rajtam. Szóval elmentem a szemfül és a tudod orvoshoz. Bemegyek, leülök, a hölgy az üveg mögött nyomogatja a gombokat, mondja, vegye fel a fülhallgatót, mikor hallja a bippet. Megfordulok és kezdjük. Egyszer csak mondja. Igazán hallja mindezt? Úgy éreztem magam, mint egy bunkó. Viszem a mérét a specialistához, és mondja, mit keresel itt? Jobb a füled, mint nekem? Nem tudom, ember, mi van, mert este 6-kor azt kérdik, kész vagyok? Minden. Úgyhogy hazamegyek és kérdi a feleségem, na mit mond az orvos? Amúgy nem ilyen a hangja. Azért mondom ezt, mert jönnek hozzám és mondják, nem ilyen a hangja, de így hatásosabb. Mellesleg 32 éve vagyunk házasok. Van 2 unokánk. Nagyon cool. Gyönyörű fiúk. Az egyik 10 hónapos, a másik 8, és olyan öröm nekünk. Imádom az unokáim, mert eljött az idő a bosszúra. Gyere kis cukorka! Oké, viszlát!
A fiam Fülöp itt van velünk és rendezi a hanganyagot, és a 30. évfordulónkról felhívott. Hé apa, 30 év, ez nem semmi. Én meg köszönöm, uram, de az igazat megmondva olyan, mintha csak 10 perc lett volna. Mire ő? Igazán? Én meg igen. 10 perc, víz alatt. Na, ébresztő. Most a lányok. Nem hiszem el, hogy ezt mondta, mit fog szólni hozzá, bla bla bla. Ez csak a vicces doboz, jól van? Csak egy vicc. Visszatérve a fűre, kérdi a feleségem, na mit mond az orvos? Én meg azt hallom, amit kutyák, macskák is. Nem ez a problémád. A problémád, hogy nem figyelsz. De figyeltem. Figyelmes voltam az egyoldalú dologra, és kigondoltam, hogy csinálok egy tesztet. Meg akarom tudni, hogy milyen messziről nem hallom őt. Úgyhogy a következő nap ülünk a konyhába, és kezd hozzám beszélni. La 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 la. Én meg, aha, és tovább megyek ő még mindig. Mond, ezt még mindig hallom, tovább megyek, és ő közben csinál sokoldalú dolgait, utána bemegy a nappaliba, és még mindig. Bemegy a másik szobába, és a ház másik végében vagy, és még hozzám beszél. Mondom neki, hé! Ő meg vissza, mi van? A ház másik végében vagyok. Mire ő, úgyse figyelsz. A következő nap rajta kapom, hogy az emeletről beszél hozzám. Ő egy másik emeleten van, és még mindig adja nekem az életbe vágó információkat. Ekkor kezdett derengeni, na várjunk csak. Igaz, hogy mi egyoldalak vagyunk, de ti nők olyan sokoldalak vagytok, hogy nem is számít, ha ugyanabban a megyében vagyunk, vagy sem. Jött hozzám egy férj, és mondja, a feleségem pont ilyen, ott van a mosógép mellett, és valami fontos dolgot mond nekem, la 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 la, utána bedugja a fejét a mosógépbe, lulululululululu, kihúzza, és jobb lesz, ha megcsinálom, mert ha nem lulululululu, és ha nem, majd bajba leszel. Még mindig csinál ezt velem. Még ha olyan nagy zaj van, mint egy autópályán is. Nagyon fontos. Úgyhogy nagyon vigyázz, mire nem hallottalak. A fizikai törvények, lányok, rátok is érvényesek. És jó lenne, ha a férjed ugyanazon a területen lenne, mint te. Mikor először elmeséltem ezt a történetet egy férfi konferencián, gondoltam, hogy csak egy vicces történet, ami csak velem esett meg. Látom a férfiakat. Utána a férj jön hozzá, és mondja, pásztor, tudja, egyszer a fürdőben kapott el. Az ajtó csukva, a hajszárító megy, és mindenütt csempe, és a hang össze-vissza pattog a fürdőben. Én meg ott állok, és amit csak hallok, az csak valami dübörgés, és még mindig hozzám beszél. Tudjátok, lányok, rájöttem, hogy miért nem halljuk meg sokszor. Mi van? Mi van?
Egy újabb rejtély megoldva. Lányok, ne legyetek olyan sokoldalúak, miközben életben vágó információt adtok neki. Jó? Különösen, ha ő éppen csinál valamit. Mert az egyszerű dolog több bajt és frusztrációt okoz a házasságban és vitákat a semmi miatt. De tudod, mikor a párod egy valódi sokoldalú valaki? Mikor egy szenvedélyes, intim pillanatot élsz át vele. Egyszer csak kitör belőle. Mellesleg a szerelő azt mondta, a WC elromlott. Figyelj, asszony, figyelj! A férfi lefeküdhet veled, közben te tervezd a jövő héti vacsorát, a WC-re gondolsz. Hozzátok vissza a táblámat, meg akarok mutatni nektek valamit, mert nincs más terület, amiben ennyire különbözne a férfi, a női agy, mint a szex. Részletesen holnap foglalkozunk, de akarok mutatni nektek valamit, ami nagyon érdekes lesz. Tapsoljátok meg bájos asszisztensemet. A szex egy elég nagy probléma, különösen a férfiaknak. Nekünk a szexuális érdeklődés 18 éves korra csúcsosodik, és onnan kezdve lankad. Hogyha a grafikonon ábrázoljuk, így néz ki. 18 éves korra csúcsosodik, és utána csökken. Utána halott vagy. Ez fontos, hogy a nők megértsék, hogy mikor erről van szó, már nem annyira az agyunk vezet minket, és nem is a szívünk, hanem egy kémiai dolog, amit úgy hívnak, hogy tesztoszteron. És a vérünkben folyik, és kiakaszt minket. Lányok, ha tudnátok, hogy mennyire kiakadunk tőle, sokkal undorítóbbnak gondolnátok minket, mint most. Mi takargatja ezt ember? És mondom nektek, hogy amilyen vicces ez a kis grafikon, de igaz sok férfira, ha valamilyen oknál fogva a tesztoszteron szint csökkenni kezd, csökken a szex utáni érdeklődés is. És ha még jobban csökken a szint, teljesen elveszti az érdeklődést. Ugyanaz a fej, ugyanaz a szív, ugyanaz a férfi, és nem érdekli a szex. Ezt kezelni egyszerű, tesztoszteron adalékokkal, és boom, ugyanaz a férfi, akihez férjhez mentél. Ugyanaz a fej, ugyanaz a szív, ugyanaz a férj, most gyere ide, babám! Ez nem azért van, mert pszichopaták vagyunk, vagy perverzek, vagy mert tönkrementünk, hanem Isten így kötött be minket, és egy céllal tette. Ülök. Vajon mi az a cél? Mindjárt megmutatom, de fontos, hogy ezt igazán megértsétek. És az igazság, hogy mikor elönt ez a tesztoszteron, egyszerűen felborít mindent. És az Isten szerelmére nem emel föl a kezed. De a legtöbb férfi beismerné, hogy általában kapun egy tesztoszteron adagot kora reggel, semmilyen oknál fogva.
Vigyázz! És egyszerűen felébresz minket. És nem is gondolunk semmire. Ekkor történik az, hogy a férfi kiejti azt a 3 szót, amely minden nőnek az álma. Hé, ébren vagy? Erről is beszélünk holnap. Szóval miért is kötött be Isten így bennünket? Hogy megmagyarázom, szükségem lesz egy anatómia leckére. Jól vagytok? Figyelj meg, már képeket fog rajzolni. Ez rendben lesz. Tisztán tartjuk. Na most, ezt elnevezzük a lány szívének. És hogy 13 évesen felülieknek maradjunk, ezt elnevezzük a boldogság helyének. Nemrég jött hozzám egy hölgy, és mondja, hogy már nem is tudok a mallba menni, mert tele van mosolyfigurákkal. Na most, egy fundamentális szinten alapjában ez érdekel egy férfit egy nőben. Ez igaz, ez igaz. Erre egy nő mondhatja, ez szörnyű. Nem erről kellene szóljon. Közösségről kellene szóljon. Meg barátságról és odaadásról. Lányok, ha férjetek közösségre, meg barátságra, meg odaadásra válik, venne magának egy aranyszőrű vizslát. Őt ez érdekli, és ez így is kell legyen, mert így húzalozta be Isten a férfiakat. De amit a férfiak elhibáznak az az, hogy a kulcs ehhez, az ez. És ha egy férfi sikeresen megérinti ezt, akkor a nő zöldet ad és megérintheti ezt. Úgyhogy ezek a szex által vezérelt fiúk Isten által vannak így bedrótozva, hogy folyamatosan emlékeztesse a férfit, és folyton ismétlődik, és nem szűnik. Általában egy férfi kb. 72 óránként fog érezni vágyat szexuális érintkezésre. Ez minden 3 nap. Egyesek többször, mások kevesebbszer. Az én férjem minden 72 percben kezdi. Ez a te problémád? De most komolyan az ok, amiért folytonosan visszatér, az az, hogy motiválja a férfit, hogy kedves legyen a lányhoz. Nem mehetsz oda és hé, ébren vagy? Tényleg egy csomó férfi így csinál, és ahogy rájön a bizsergés, mennek a nő után. Gyere babám, gyere! Ne légy bunkó! Nem akar idejönni. A célja a bizsergéznek az az, hogy emlékeztessen. Légy kedves a lányhoz. Légy kedves a lányhoz. Légy kedves a lányhoz. Légy kedves a lányhoz. Ez motivál engem is. Próbálok kedves lenni a feleségemhez, és időt töltök vele, és ebédelni viszem minden nap, és elviszem shoppingolni. Pásztor, szeret menni shoppingolni? Nem, utálom. Letesz engem a padra a többi öreg fiúval, és ott együtt alszunk.
Utána felszed, majd letesz egy másik padra. Jó, de ha nem tetszik, miért csinálja? Megmondom miért, mert nekem is kell ebből. Nem vagyok idióta. Kedves kell legyél a lányhoz, gyengét kell legyél a lányhoz. És ti, egyedülálló nők, nem tudom hány ilyen néz most, de lehet, hogy vannak. De mikor egy nő odaadja a férfinak ezt a házasság előtt, asztronómikus hibát követ el. Ahogy nem fizet ki egy építést előre, hallasz engem? Ha építesz egy 250 000 dolláros házat, amit Phoenixben egy hálószobát jelent semmivel, de fiú, van nekem egy 250 000 érő házam, nincs neked semmi. Nem fizetheted ki előre, nesze itt a 250 000. Tudod miért? A ház sose lesz kész idejében, sose tartja be az ígéretet. Miért? Mert ez az emberi természet. Fizetsz neki, mikor teljesít. Mikor bizonyos dolgokat befejezett, utána megvárod, amíg minden rendben van, és utána lezárod. Az emberek így vannak betródozva. Ha csak úgy odaadod neki, akkor bunkó vagy. És ezt teszik ma a nők. Előre felfedik ezt, ami minden férfinek alapérdeke egy nőben. Már odaadtál mindent, amit akarsz. Utána megmondod, nem veszel el? Nem töltesz időt velem? Nem, bla bla bla. Nem fog. Pásztor, de miért? Mert idióta vagy. Ne csináld ezt. Odaadod azt a dolgot? A fiú dolgozzon meg érte. Ha nincs gyűrű, nincs gyönyör. Ezt kell mondanod neki. Igazán komolyan nem tudom, mi történt a női kultúrában. Most már kimehetünk mi és lehetünk olyan szexuálisak, mint a férfiak. Nem veszik észre, hogy a saját érdekeik ellen harcolnak. És a nők milliói Amerikában frusztráltak, mert soha nem kapják meg ezt. Tudod miért? Mert buták. Komolyan is, nem gonoszkodok, egy buta dolgot tesznek. Felfedik bármelyik férfinak, amelyik arra vetődik. Ez így nem működik. Na most, minden nő alapvető érdeke egy férfiban, az ez. És amit egy csomó nő elhibáz, az az, hogy a kulcs ehhez, az ez. És ha ehhez hozzáérsz, zöldet ad, és hozzáérhetsz ehhez. Ez házasságon belül működik így. Házasságon kívül legyőzöd magad. De a házasságon belül ez egy nagyon fontos üzlet. Tényleg, óriási. Egy csomó nő úgy kezeli, mintha valami mellékes lenne a házasságban. Nem mellékes, hanem központi probléma. Igazán így van. És ezt részletesen elmagyarázom holnap. Ha ezt jól csinálod, sokkal jobban folynak a dolgok az életedben. Megpróbálod félre, nem így kellene, te disznó vagy, így meg úgy. Most igazán magad ellen harcolsz. Lányok, okosak kell legyetek. Ez a kulcs a fiú szívéhez. Gyerekkoromban hallottam a mondást, hogy a kulcs a férfi szívéhez a gyomra. Csak vagy 10 centivel elhibázták. És ez fontos. El kell mondjam, lányok, hogy ha nem erről lenne szó, valószínű nem is törődnék veletek egyáltalán. Tudom, hogy szörnyen hangzik, de el kell mondjam úgy, ahogy van.
Ha ezt kiveszed, nem hiszem, hogy bevállalnak azt a sok gondot. Őszintén. Ez egy olyan játék, amiről tudnia kell, hogy megnyerheti. És részletesen holnap. Az az őrület, hogy a kulcs ahhoz, ami neked kell, itt az ajtó, és nektek, fiúk, ahhoz, amit ti akartok, itt az ajtó. És ez a tökéletes fölállás. Ez a végleges fölállás. Az emberek azt mondják, mi volt Isten fejében? Folyton mondják ezt nekem. Mi volt Isten fejében? Erre gondolt Isten. A kulcs ahhoz, hogy megkapd, ami neked kell, az, hogy megad a párodnak, amit ő akar. Ez nem könnyű. Néha elszúrod, és folyamatosan dolgoznod kell ezen. Nem mellőzheted ezt. Néhány pasa sosem törődik a lányjal, sosem kedves a lányhoz, és csodálkoznak, hogy nem kapnak semmi szexet. Hogy én sose kapok szexet? Mert idióta vagy. Hányszor mondjam, a szívét kell megérintsed. De egyes palik mondják, egyszer már mondtam, hogy szeretlek. Ha valami változik, majd szólok. Vajon én miért nem kapok semmi szexet? Mert egyszerűen csak elrontod. Elrontod. És a lányok, ti ugyanígy, a kulcs a szívhez, ez a terület. Ne oszlass fel. Ha itt ebben együtt áramoltok, akkor működik, és nagyszerű, és nagyon nagy horderejű. A leghatalmasabb dolog, amit Isten teremtett, hogy két embert összekössön. És sokkal több részletet tárgyalunk holnap.